Şijim parayın lıktıyla Tямız parayın koşkozi Kine şeni vayla Kine nozi Зоя из нози. 35 кулек. 5 копеек не видал я ино вераля. Е пишу верале. Верале динено шусано. Шуан ван, губичин кунян ван. Жингире верало. Е пишу верале. Верале динено шусано. Шеделе, шуан ван. Айдой пей динено. Е пишу верале динено шусано. Шижим параен лыктилям. Тямыз параен кошкози. Kine şeni vayla, kine nuozi, Zoya ez nuozi. Tosun Batiska, Kizsinózsi, Udmurtje Vújsúsza. Több mint 20 évet vártam erre a szép napra. Kizs Arles, Kema Viki, ta Nunalez. Nagyon nagy örömmel hallottam ezt a szép udmurt dalt. Tosun Pocákozik, ta Tus Cseber Udmurtkal Kürgyanez. És annak különösen örülök, hogy az asalcsi kórus énekelte. Szajinna Tosun Poti, Malkesunota Asaltiles Vakatszetodepeváiz. Az udmurt irodalomban az első név, amit megismertem, az Asalcsi Aki neve. Udmurt literatúra és nőrisze nyím kudzemondodi valsza Asalcsi Aki. És az ő híres versét, a Sjures Durint, azt többször olvastam, és sokat analizáltam, elemeztem. Sjures Durin zborniskisek Udmurt Kulborese Tushtras Lidji, Tushtrasaje Eskeri. Кыжи профессор Петер Домокаш, гажана профессор Петер Домокаш, ти куцкиды Удмурт литература интунсык яшкыны марбурдышен, кычен солен kuckonezva. Miben volt az érdeklődés az udmurt literatúra, irodalom, az udmurt nyelv iránt? Miről kezdődött ez az érdeklődés? Érdekelt a magyar nép múltja. Tunszuk eski vengerkalıklen vaskala ulaneniz. És érdekeltek, hogy kik a rokonaink. Ojik tunszuk eski kinyaszlens kuszuk vajiliz. És sok rokonunk van, de nekem az udmurtok tetszettek meg legjobban. Tuż teraz przeżywasz vengerkalıklen namını malkenen tużno kes tużgez kes udmurtias. És elhatároztam, hogy az udmurt nyelvvel és még inkább az udmurt kultúrával akarok foglalkozni. Szokők tadényi udmurt kalıklen, udmurt kulturáln istoriniz uzsánni kuckosúsza. És sok évet töltöttem aztán az udmurt nép irodalom kultúra tanulmányozásával. Tros drme arjosme bötti udmurt kultúrezna, udmurt kalıkles istorizészkeren worden. Sok barátom van az udmurtok között. Tros és szavany udmurtjas palın. Filológusok, költők, írók. Filológios, kulburcsios, korzsásios. Nagyon sok levelet küldtünk egymásnak. Tros gostetjas, gorzsáskama ogogmalı. Személyesen is sokat megismertem, de vagy Leningrádba, vagy Tallinnba, vagy Budapesten, vagy Helsinkiben. Асесеныз лично помещены богаты, яке Ленинградын, яке Таллин, яке Мукетчеке город ясын. És szerettem volna Izsevszbe is találkozni velük. Tosun Batiska наконец-то Ижевская вуны богатый шуса. Na most itt vagyok, és nagyon érdekes számomra ez a találkozása. Alimentat tapina literatura șoarcer turzol aginskis. Ennek az irodalomnak vannak már nagy klasszikusai, akiket a világon ismerni kell.
Ta literatúrában val asláz budetudnyitott klasszik jösszez. Én Magyarországon sokat írtam, és antológiát is állítottam össze az udmurt irodalomról is. Mon vengrin tros lesti tros gorjai, oji kultatjai antológios, hogy csipörtli udmurt literatúra és autorizna. És szeretném, ha Európában máshol is lennének ilyen kutatások, eredmények. Европа смыкает интимната автореслеш ужасес eskero. Még fontosabb lenne, hogyha itt Udmurtiában is többet tennének az udmurtok a saját kultúrájukért. Toujours me lusal ta